Sziasztok! Amióta csak Tájföldre érkeztem, azóta szeretném elkészíteni ezt a videót. Itt minden nap egy rácsodálkozás, de ez különösen igaz a gyümölcsökre. Annyiféle gyümölcsöt lehet a piacon találni, hogy azt se tudom, hogy mi a nevük, hogy kell őket felnyitni, hogy melyik részük ehető. Úgyhogy arra gondoltam, hogy csinálok egy összeállítást ebből nektek, hogy ti is egy kicsit részesüljetek ezekből a dolgokból. És láthatjátok is már itt mellettem a tálcán, összegyűjtöttem, ezeket fogom felnyitni és megkóstolni itt előttetek. És ami különösen izgalmas lesz, szerintem legalábbis, az a durian nevezetű, ami állítólag annyira büdös, amikor felnyitják, hogy tilos bevinni például hotelekbe, fölvinni a repülőgép fedélzetére, vagy levinni egy aluljáróba, és ezt nagyon komolyan is veszik. Úgyhogy most én egyben vettem egy duriánt, egyébként a napokban vettem egy olyat, amit már megpucoltak, és én nem éreztem különösebben büdösnek, de most egy olyat fogok megkóstolni, amit a burokkal, ezzel a tüskés héjjal együtt vettem meg a piacon. Úgyhogy lássunk is hozzá. Az első kis gyümölcs, ez így néz ki, mint egy ilyen mini kiwi, legalábbis a színe olyan, és ez egy kicsit segítenem kell, hogy mi a neve, úgy hívják, hogy longán. Úgy hívják, hogy longán ezt a gyümölcsöt. Viszonylag könnyű felnyitni, és amit odabent találunk, az is nagyon különleges. Mindjárt meglátjátok, egy ilyen nagyon zselés, kocsonyás dolog. Úgy néz ki, mint egy szemgolyó. Mint egy szemgolyó. Egyébként nagyon finom, édes. Egy hatalmas fekete magja van. Egy kicsit olyan virágos íze van, de nagyon finom, édes. És könnyű megpucolni, ami szintén nagyon fontos. A következő gyümölcs az így néz ki. Ilyen lilás héja van, mint a padlizsánnak otthon. Úgyhogy ő pedig a mangosztán nevű, és most ezt fogom felnyitni. És azt mondta nekem a ChatGPT, amit előszeretettel használtam a piacon, mert egyszerű volt egyszerűen lefotózni a gyümölcsöt a pulton, és megkérdezni, hogy micsoda. Na most ennek a belsejébe ez úgy néz ki, mint egy fejfokhagyma. És azt mondta nekem a barátom, a ChatGPT, hogy csak ez a fehér része ehető, és ez nem. Ami kifejezetten egy pazarlásnak tűnik, mert nagyon húsos héja van. Úgyhogy ezt a fehér belsejét megkóstolom most. Van benne egy mag. Bocsánat. Remélem a többiben nem lesz mag, ez ugyanúgy ebben nincs. Mint a fokhagyma, ugyanúgy barázdákra vagy gerezdekre hullik szét. Nagyon finom, édes, és roppanós a húsa. Nem is tudom, hogy mihez hasonlítsam, egy kicsit mint a barack, olyan az ízem, mint a barack, mint az őszi barack. Tehát ez volt a mangosztán. Most jön a kedvencem, a rambután. A rambután így néz ki, ilyen vicces. Úgy néz ki egyébként, és teljesen szőrös, de ezek a szőrök, ez nem tüskék, hanem ténylegesen szőrök, olyan, mint a szelíd gesztenye, csak ilyen piros változatban. Úgyhogy ez a rambután. Most ezt fogom felnyitni, a rambutánt. Rambután.
Ezt én még nem kóstoltam, csak ma láttam a piacon, úgyhogy ha felnyitom, ez egy tojás. De ugyanolyan kocsonyás és áttetsző, mint amit az előbb kóstoltunk, a longánt. Az is nagyon finom, édes, kocsonyás, és hasonló az íze, mint ennek a longánnak, kicsit virágos jellegű. Van benne egy hatalmas mag, olyan nagy, mint a datolya mag. Úgyhogy ez volt a rambután. Van egy ilyenem, ami úgy néz ki, mint egy töltött káposzta, amit a nagyanyám csinált. Töltött káposztára hasonlít nekem legalábbis. Ez az úgynevezett rózsaalma. Úgyhogy most ezt a én még nem kóstoltam, ezt is ma láttam a piacon, és azt mondta nekem a ChatGPT, és én most hiszek neki, remélem, hogy nem hazudott, hogy minden részét meg lehet enni. Így néz ki belülről. Tényleg egyébként egy kicsit, mint hogyha a magháza az almára hasonlítana. Hogy beleharapok olyan az állaga, mint hogyha egy óriási nagy szőlő szembe harapnék bele. Friss, nem túl édes, inkább zöldségfélére hasonlít az íze. Mint amikor egy nagyon friss zöldségben mondjuk egy karalábéba beleharapok. Finom. Ez nagyon-nagyon jól eshet itt. Most tél van egyébként, de most is 30 fok körül van itt a hőmérséklet, úgyhogy ez nagyon jól esik ilyen nagy melegben, ami nem teljesen édes, hanem egy picit hűsíteni is tud. Ez volt a rózsaalma. Ezzel folytatjuk. Ami nekem ránézésre egy kicsit hasonlított az articsókához, de ez is egy alma. Az a neve, hogy cukoralma. Ezt még csak föl sem bontottam soha, úgyhogy most fogom megtudni, hogy néz ki belülről. És azt nem tudom, hogy melyik részelhető, gondolom, hogy a héja nem. Aha. Hát ez így néz ki belülről. Vannak benne magok, azt gondolom nem ehető. Nem tudom, hogy meg kell-e pucolni, de én most megpucolom. És egy kis darabot levágok. Úristen, ez nagyon-nagyon édes. Hú. Az annyira édes, mint amikor eltesszük a gyümölcsöt, akár lekvárnak, vagy külön megcukrozzuk. Ez nagyon-nagyon édes, én ezt most meg sem eszem. Hát nem véletlenül az a neve, hogy cukoralma. Aztán még itt van ez a dragon fruit, vagy sárkánygyümölcs. Ezt egyébként szoktam látni Magyarországon, több helyen is, akár még Aldiban is, de soha nem vettem. Úgyhogy most úgy érzem, hogy elérkezett az idő, hogy felnyissak egy ilyet. Ezek a gyümölcsök egyébként itt Tájföldön mind honosak, és a környező országokban. Úgyhogy emiatt nagyon olcsók is, és ezért is sose gondoltam arra Magyarországon, hogy vegyek ezekből az egzotikus gyümölcsökből, mert egyrészt nagyon drágák, illetve mindig arra gondoltam, hogy hány ezer kilométert utazhatott, mire Magyarországra érkezett.
így néz ki belülről a sárkánygyümölcs, hát ez nagyon szép. Maga megjelenése is nagyon szép. És hát nem tudom, hogy ezt hogy kéne, kanalat nem hoztam magammal, de kihasítok a késsel egy ilyen kis darabot, és így fogom megenni. Hát ennek nem nagyon van íze egyáltalán. Ez nem lesz a kedvencem, nem tudom, ennek ilyen semmilyen íze nincsen. Valamiért többre számítottam, vagy másra. Viszont ez nagy-nagy kedvencem. Nézzétek, így néz ki egy táj fűrt szőlő. Minden egyes szőlőszem olyan nagy, mint egy szilva, vagy nem is tudom, mint ez iszonyatosan nagy. És eszméletlenül finom. Mint egy muskotáj. Ez lesz a vacsorám. Ez már biztos. Most ide tettem a kókuszdiót is, mert egyébként otthon előfordul, hogy veszek kókuszdiót, ez valahogy egyáltalán nem így néz ki. Itt így néz ki a kókuszdió, nyilván a külső héja is rajta van, és a piacokon hegyekben áll, és egy bárdal nyitják fel a tetejét úgy, hogy egy szívószállal ki lehessen szívni a belsejét, és utána ki lehet kanalazni a héját is. Ami érdekesség egyébként, hogy próbálom levenni ezt a héjat, hogy otthon, ha nagyon néha előfordul, hogy veszek kókuszdiót, akkor a belseje nagyon kemény, az a fehér része, ugye, amit leszoktunk, amit sokszor ugye a süteményekben már lereszelve veszünk meg. Itt viszont ez a fehér része, ez nagyon könnyen lejön a belsejéről, és sokkal teljesen más állaga van, mint otthon megszoktuk, hogyha nagyon ritkán veszek, akkor egy ilyen száraz és kifejezetten kemény kókusz belsőt kapunk, itt pedig teljesen lágy. És egyébként az íze sem annyira határozott, mint egy kókuszreszelék otthon. Na és akkor itt a durián. Így néz ki a durián. Ezt én már fölnyitottam egyébként, és én már érzem is a szagát, amit előzőleg nem éreztem, amikor héja nélkül vásároltam kisebb darabot. Egyébként azt mondják, hogy, mert olvastam róla, hogy hogyan érdemes kezdőként nekiállni, enni a duriánból, hogy először lelki felkészítésen kell átesni, mert van többféle durián is, de a legerősebb szagú az annyira erős, hogy egy életre elveheti a kedvét annak, aki szeretne enni. És egyébként a duriánt nagyon kedvelik errefelé, ez is szintén hegyekben áll a piacon. Vannak egészen nagyok is, tehát ez csak egy 1,5 kilós darab, és eléggé szúrós, de vannak akár ilyen 5-6 kilós hatalmas példányok is. És szóval a lelki felkészítésnél tartottam, hogy ez állítólag nagyon fontos. Én már egyszer megkóstoltam, és annak nem éreztem különösebben penetráns szagát, úgyhogy úgy döntöttem, hogy veszek egy bontatlant. Egyébként nagyon szeretik az itteniek, lehet duriános fagyit kapni, duriános édességeket, mindenféle ételt meg lehet bolondítani vele. Úgyhogy most akkor lássuk is, hogy ez hogyan néz ki. Ugye azt már említettem, hogy bevinni nem lehet zárt helyiségbe, és egyébként amikor először vettem, adtak hozzá egy gumikesztyűt, hogy azzal nyúljak hozzá. Most ezt elmulasztottam, és nincsen gumikesztyűm, de majd remélem, hogy valahogy le tudom mosni. Tehát
Fölnyitottam, így néz ki. Azok a kis sárga, kis tojás alakú gyümölcsök odabent, azokat lehet megenni, úgyhogy most újra a késemet fogom, és megpróbálom kiszabadítani. Közben nagyon szúr, és nekem itt nincsen semmilyen kesztyűm vagy ilyesmi. A hölgy a piacon csodálkozott is, hogy miért kérem azt, hogy ő ne nyissa fel, mert ő mindenáron felszerette volna nyitni nekem, de közben egy baromira szúr. Na jó, közben itt kihalászok egy ilyen darabot, hogy meg tudja mutatni. Na, gyere csak ki, azaz. Aha, még egy ilyen mag is van. Na, szóval itt közben, na ez leesett a földre, örülni fognak itt. Na, megpróbálom a másikat. Vagy itt, ami még megmaradt. Na, hát itt még benne maradt. Aha, megvan már, megvan. Na, gyere csak. Na. Szóval, ilyen tojás féleség. És ami leesett, az 2 mag egyébként. Szóval így néz ki a húsa a duriánnak. És már innen is érzem, a szaga az nem biztos, hogy arra csábítana, hogy ezt megegyem, és csak azért teszem, mert tudom, hogy valamiért itt nagyon nagy szeretet övezi a szaga, az olyan, mint amikor elfelejtkezek a hagymáról, hogy hová raktam, és elkezd rohadni konkrétan, és amikor már érzem, hogy mennyire büdös, akkor jövök rá, hogy megromlott a hagyma, olyan szaga van. Hát most akkor ezt megkóstolom. Nagyon finom, krémes egyébként. Olyan, mint hogy egy francia krémest ennék, annyira krémes az állaga, édes, és ez a mellékíz, ez a kicsit hagymára emlékeztető íz, ez amúgy megvan a háttérben, de az íze azért az nem rossz. Egyelőre próbálom beazonosítani, hogy mihez lehetne hasonlítani az otthoni gyümölcsök közül. A hagyma az továbbra is megvan, és mellette, mintha lenne valami bazsalikom zöldség benne, nagyon összetett ízvilágú, durián ízű. Erre a következtetésre jutottam. Ez egyre finomabb és finomabb. Egyébként ezt szokták mondani, hogy ha valakinek bejön, akkor nagyon bejön, ha valakinek pedig nem jön be, akkor soha nem is fogja megszeretni. Azt hiszem, hogy nekem bejön. És ami leesett a földre, mutatom, hogy ilyen mag van benne. Lehet, hogy hazaviszem és ki kell. Na. Hát ez volt a bemutató. Remélem, hogy kitartottatok a duriánig. És mondjátok el kommentbe, hogy ti ismertétek-e valamelyik gyümölcsöt ezek közül, vagy kóstoltátok-e bármelyiket is. Köszi, hogy itt voltál. Sziasztok!